Üdv mindenkinek, szerbusztok srácok, hello mindenki. Na, most ugye elkussoltattam saját magamat, átmegyek az irányítópultba. Megtölöm a pufikámat. És azt nézem, hogy jók vagyunk. Tehát, hogy... Na most az van, hogy a kontrollerem az így kikapcsol, de hogy mindjárt magához tér, és akkor a Steam is... Jó. És akkor elméletileg screent váltunk, hogy... Miért nincs facecam? Fuck. Zsír. Na most úgy kéne csinálni, hogy lássak mindent, hogy maradok itt, aztán majd ha ugyanakkor átmegyek. Jó. Folytkő onnan, ahol abba hagytuk. Elmentem pici szünetre. Röviden összefoglalva, miután megigazítottam a hajamat, kapcsolok egy lámpát. Kicsit lejjebb veszem. Kamerát ezt így... Nem ezt akartam. Ezt, pillanat, csak megtöltöm a kamerát is, mert szerintem összetapicskoltam, mert kicsit homályosnak tűnt. Na, mindjárt szebb, össze volt tapicskolva. Szóval, fontos, szerdán nem nagyon volt kedvem streamelni, illetve még átállítok pár dolgot. Rám jött egy kicsi, nem is depressziónak hívnám, inkább ilyen... Mindegy, maradjunk annyiba, hogy nem volt kedvem, illetve nem akartam, úgy meg nem akartam nekiállni, hogy nincs kedvem. Hogy nézel ki, drága Jenő? Na mindegy, szóval nem akartam úgy nekiállni, így úgy döntöttem, hogy jó, akkor most nem streamelünk. Illetve... Yep. Szóval, ja. Szóval... Vissza a játékba. A lényeg, hogy nem volt kedvem. Ennyi az egész. Na most folytkőbb van. Kamera átkerült fel, kaptam projektort, így az állványt, az gyakorlatilag annak a tárolására használtam, és az itt is marad most már a kamera. Talán így egy fokkal kényelmesebb lesz. Szóval, yep. És akkor onnan folytatjuk, a labba hagytuk. Azt néztem, hogy még nagyon a sztori elején vagyunk, tehát hogy nézel ki, koma? Hát gyakorlatilag úgy nézel ki, mint egy ilyen elmosott AI. Jó, akkor még egy gyors kicsit belenyúlok a beállításokba, mert azt megint állítgattam. Nem itt volt? Talán itt volt? Felszkálázás élessége, igen. Hát most ezzel óvatosan kell, mert különben ilyen mocsokócsmány dolgokat kapunk. Hát így se jobb, de nem baj. Jó, szóval folytköv. Oké, mindjárt beszélünk vele. Jó, beszéljünk vele, aztán majd akkor beszélek közben. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at Hello? that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Várjál, megszereztem néhányat a mai nap, a végét számolja bele. Jó, oké. Akkor először rákérdezünk, hogy mi a feladat célja, aztán megyünk feladatot Why csinálni. must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. Jó, na menjünk akkor. I'll start on the task right away, Professor. Na, és ő itt most elkezd hadonászni a levegőben? Nagyon jó.
Akkor menjünk Repairot, This is vagy the right Repairot area. tanulni. I wonder where the flying page is. Szerintem biztos Isten is, hogy ezt kell megjavítsuk. Erre mit jelez? Jelez itt valamit. De hogy... Várjál, most... És belepő... Ja, hogy itt, aha. Hát valami... Zsűzsbe a repülő lapot a megrongált szobor mellett. Ja, ott van! Perhaps mind what you're doing. Mit szeretnél? Hogy gyűjtsem be? Jó. Tehát most akkor az a kérdés, hogy hogy kéne begyűjtsem. Nem hiszem, hogy ezzel sokat érek kellene. Jó, akkor próbáljunk ki valami mást. Levioso. Szerintem ezzel se érünk el sokat. Ó! Oké, szóval ez kellett. Én meg itt csapkodom a levegőbe már egy ideje. Miért pont akkor, amikor ne kellek streamelni? A flying Wait a page minute. must be around here somewhere. Itt vagyunk, guys. Na szóval haladjunk, és akkor valahogy itt kell legyen még egy összetöpört szobor. Predicament. Na, jó, Are segítsünk you neki. alright? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. Na, én már kíváncsi vagyok, hogy miért tudtál mindenki. Miért kell random... Tehát, hogy így megfigyeltem, hogy minden iskolában van egy gyerek, minden osztályban, akit kis PC-znek, és így utálnak, de hogy miért, azt nem fogom megérteni. Tehát a kisugárzása miatt, vagy nem tudom. Egyszerűen, tehát, hogy tök normális az ember, oda mész, beszélnél vele, és rájössz, hogy milyen normális, de nem. Tehát, vannak emberek, akiket mindenki utál. De hogy miért? Nekem is van emberek, akiket utálok, vagy épp nem szeretek, de annak megvan az oka, mert egy idióta is nem tud viselkedni az órán, az életben, nem tudom, de hogyha normális, nem szól hozzá, nem baszogat, akkor miért? Tehát, hogy így személyes frusztráció, amúgy tudom milyen érzés, engem is utáltak már nagyon sokan. Általános iskola, egy mocsok, csúnya hely. Ez van. Na jó, kérdezzük meg, miért utálja Everyone mindenki. hates you. Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Úgy tényleg szörnyen hangzik, tehát hogy így, mint az előbb is, csak barátkozni akart, és igen. I haven't much interest in a game that sprays you with odors. Only if you lose, which I never do. Or at least, not often. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Nem mondhatjuk, hogy ugyanígy reagáltam volna. Azt hittem, hogy ezek ilyen izék. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own.
I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. Na várjál, nem hiszem, hogy ismerem. Segítsünk neki! I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Jó, akkor majd megkeressük az ő kopköveit. Accio. Brilliant. Hoppá! De hogy merre lehetnek ezek a kopkövek? Ezeket nem tudom. Várj, ezt jelölné nekünk a térkép? Tehát, hogy így... Várjatok egy kicsit. Tehát, aha, ezeket jelöl, jó. Elvégezzük a küldetést, és elmegyünk kopköveket keresni. Jól mondom? I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Olyan hangja van, mint Pávelnek. Wand is a conduit of your magic. Aha. Aha, itt körkörös. Amúgy ilyen volt, de nem is tudom melyik játékban. Rendesen így 360 így kellett körözni izé a Joy-Connal, és akkor így lehetett izé használni a Riperót. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too Menjél már! Ja. lashed out. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? Perhaps mind what you're doing. Reparo. Tehát, hogy szét tudom verni, és újra össze tudom tenni. Amúgy ez jó dolog. Itt nem az előbb volt egy ajtó. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Jó, menjünk el akkor megkeresni a köveket. Pillanat, csak nekem írtak, és erre szeretnék gyors válaszolni. Wait a minute, és megyünk tovább. Na majd néha meg fog állni, viszont akkor most elmegyünk köveket keresni. Tehát akkor jelöljük be az első ilyen követ igazából, csak... Na most van nekünk ebből 7 darab, itt állok jelenleg, és azt nézem, hogy az egyik itt van mellettünk. Cica! Itt egy cica. Milyen hangja van a macskának? Ez a macska, ez kegyetlen. Hangjai vannak. Ez a... Mindjárt mutatom, milyen hangja van. A macskának a hangjai... Miau! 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 Kegyetlen ez a macska. Jaj, nehogy összeessél már nekem.
Na, itt nem tudunk bemenni. Használjuk a nagy ajtót. Adjál? Nehogy izé küldeti. Várj, hogyha ez lefele van, akkor itt lent lesz, nem? Én meg azt hittem, hogy tőlünk nem messze van, azt a kastélynak a különböző pontjaim vannak. Ja, és itt már chillingel is a fülemben. Na jó, szedjük le neki akkor. Hello, looking for me? Nem. Vagy hát végül is valamiért téged lelölt a játék. Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. Óhó. Jenő csajozik. Igazi nőcsábásszal van dolgunk Jenő személyében. Gyere Jenő, menjünk utána. I was glad Professor Weasley asked me to accompany you. Really? Yes, I had planned to extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. The timing of Professor Weasley's owl was perfect. Nem értettem, mit mondott, mert pont nem I odafigyeltem cannot tell napire. you how nice it is to breathe fresh air after being cooped up in ancient rooms. Grave mistake to take it as an elective class, believe me. Na, majd vágásnál bepótolom ezeket. Though I suppose you would not really call it elective when your mother was the one who elected that you take it. És mi van, ha én nekiállok én nem tudok Hogsmeade is sprintelni. beautiful this time of year. Everyone will tell you to visit at Christmas, but that's one of the few times of year I would rather be indoors. Mondjuk hideg is Not van. much for the cold, are you? Oh, I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. I did not grow up around snow. Oh, wait, over here. I often spot lacewing flies in this area. Oh? What's so special about them? They are interesting to look at, but if you stew them, you can also use them in potion making. Na, ezzel is gazdagabbak lettünk. Amúgy szép a táj. Look, Jól néz from ki. the Forbidden Forest. Hippogriffs. I wonder if Hippogriffek. something spotted them. I heard Oh, rumors azt a that hippogriffs kurva. had been Bocsánat. spotted nearby. Milyen jól néznek ki. He's already seen the hippogriffs. Absolutely. Likely already named. That's the Forbidden Forest on the left. It's off limits to students, as the name implies. Why is it off limits? The professors claim it is too dangerous. I think that calling it forbidden only makes it more alluring. Amúgy igen. There's Hogsmeade over the crest. Past that ruin. Egyébként I would spend Jézus. all of my time exploring if I could. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? She knows more about me than I had csak thought. ellöknek. I will say, while I certainly learn a great deal in class, Az mi? much can be gained Gomba. outside of the castle walls. Gyűjtsük be őket csak. Nem mutogass, begyűjtöm a gombákat. Később még elszívhatja őket a karakter. How are you settling in? I remember the weeks that followed my arrival feeling quite strange. Everything was so new and unfamiliar. I'm getting used to things. What about you? Do you finally feel settled? I still miss my homeland, but it is beautiful here too. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too.
Mr. Moon! He is the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Miss Onai. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. What What? did Mr. Moon? Jemmy guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Poor Mr. Moon. A Debbie, guys. I think he had too much fun in the village. I will say that I have never seen him in such a state. Hát szerintem egy kicsit be van Nearly there. tütükézve. There is much to see outside of the castle walls, not just Hogsmeade. I am happy to explore whenever you'd like. Rumors being what they are about goblins and such, it might be nice to have a friend with you. I'll keep that in mind, Natty. Thank you. And here we are. Na, It is megjöttünk. hard to know where to start. The Three Broomsticks is the place for butterbeer. And you can get any sweet you can imagine at Honeyduke's. I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcrafts, some seeds, and... A new wand. Of course! You will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. Enjoy yourself. I will see you soon. Szóval, wait a minute. Tehát mit szerette tőlünk a játék? Mindjárt olvasom. Roxmores tele van boltokkal és egyéb látnivalókkal, amiket minden tudó útmutató térképének segítségével találhatsz meg. Jó. A Roxmores térképe különböző boltokat és látványosságokat jelöl. Ezek bármelyikét nyomon követheted egy ikon kiemelésével, az X-kon megnyomásával, tehát most nekem X amúgy meg attól függ, hogy ugye mivel játszol. Nyom meg a körgombot, hogy kilépj a Roxmores térképből. És nekünk igazából mi kell? Aha, és vannak ládák. A kérdés, hogy eredetileg miért jöttünk? Ugyanis azt nem tudom. Azt hiszem igen, ezért jöttünk. Akkor kezdjünk itt, aztán majd megyünk tovább. Egy kis sutyiba, hopp! Hopp! Na lássuk. Hey. I'll be right with... Ah, it's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for... For a new wand, yes. It's about time. Yes, about time. Well, you're our new 5th year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Yes. Amennyidig tökre van ez a Harry Potter. 10.5 inches. A filmekre. You might do. Tehát, hogyha mintha Harryt irányítanánk. Give this one a try. De amúgy nem. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear.
Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 and 3/4 inches, dragon heartstring. Jó hangzik, Let's meg give this drágának one a is. try. Mhm. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. Aha. Na várjál, most akkor ezt tudjuk forgatni? Személyre tudom szabni? Való. How intriguing. Aha. Na most személyre amúgy ez egész jól néz ki. Ez nem. Curious indeed. Nem. Amúgy ez nagyon clean és nagyon letisztult. How intriguing. De hogy azért ez se rossz. Szerintem ez lesz az, ami nekünk, ami Curious indeed. a típusa. Ki tudjuk választani a fának a típusát. Haló? How intriguing. Éger, alma, kőris, rező, nyár, bükk, kökény, fekete dió, cédrus, cseresznye, gesztenye, ciprus, som, ébden, bodza, szil, angol tőgy, Indeed. jegenye, fenyő, ez az egyik, amit nagyon tetszik, mogyoró, magyal. Van ilyen fa? Basszus. How intriguing. Maradj már. Tehát van ilyen fa, hogy magyal? Magyal. Körte, körtén gondolkodom még. Indeed. Tudjátok mit, legyen körte, de csak a pálinka miatt, és akkor már kicsit Jenőnek az útja. Csak emiatt is érdekes lesz. Ugyanis akkor a körte pálinka miatt ez körtés lesz. Ezek igazából nem tudom, hogy mit izélnek. Tehát, hogy mennyit változtat. Aha, látom már. A pálca mérete is kicsit megváltozott. Hát szerintem ez mehet How ilyen intriguing. 12 hüvely. Legyen 12. Rugalmasság. Hát mennyire legyen rugalmas? A nagyon kemény az nem jó. Legyen ilyen félkemény. Curious indeed. How intriguing. Nem. Kemény? Tűrhetően kemény lesz. Na. Sárkány szívfúj. A sárkány szívfúr, amely a pálca magjaként szolgál, erős varázslatok létrehozásáról ismert. Jó. Az egyszarvú szőr, amely a pálca magjaként szolgál, a legstabilabb varázslatokat. Jó, tehát ez stabil, ez erős. Rendkívül sokféle varázslatot. Hát most igazából a kicsit sokszínűség az jobb, mint az erős, vagy a stabil. Tehát, hogy legyen inkább sokszínű. Phoenix feather. Exceptionally rare. And a core with a strong sense of initiative. What do you think? Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future.
Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. Egymást I'm tanítjuk. eager to try it out. Of course. And a phoenix feather core is terribly selective. This will be an excellent match indeed. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Jó. Azt nem tudjuk meg, hogy mennyibe került, pedig azért érdekelne. És bepózolt mellém az öreg. Haló, várjátok, indexkép gyanús. Hát menj már. Nyomjunk egy... Köszi. Ezt most gyorsan lementem az asztalra. Jó. Na, nem tudok kilépni. Haló. Már csak az lenne a legjobb, ha fel is nézne innen. Csóró bogár. Elnézett. Hát jó, mindegy. Jó lesz ez szerintem. Na mindegy, majd maximum visszajövök. Szalin kívül. Oké. Na, akkor... Innen meg tudom nyitni a térkép? Na, meg persze, hát jó. És kell mostantól billentyűzetezni. Na, a következő... Elfelejtettem, mit kéne azt csináljak. Pedig direkt megnéztem. Kötetek és tekercs be. Jó, menjünk el ide. Ez nincs olyan messze. Aha! Hoppá! Protego! Accio! Preparo! Ott egy lap. Ott egy lap. Accio! Itt egy gonosz, vagy hát itt egy repülőlap. Láttátok? Hoppá! Na jó, menjünk be. Inquiring mind. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, seeing it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Mennyi pénze van ennek a gyereknek? Ja, itt van. Na. Kis bájfető? Jó, oké, egyelőre akkor ez kell, ugye? If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory.
Ezek nagyon drágák egyelőre, tehát most egyelőre ezekre nekünk nincs pénzünk. Hogy néznénk ki ebbe a sapiba? Nem veszünk sapit, mert nincsen ereje. Tehát, hogy nem jó semmire. Jó. Interakció. Ezzel mit tudok csinálni? És oda mit tudok csinálni? Oda felmehetek? Csókolom, én fölmegyek ide. Remélem nem zavarja. Vagy hát értitek. Aha. Accio! Kihívás te... Várj, már összegyűjtöttem valamiket? Várj, hol vannak a kihívások, küldetések? Üdvözlünk ugye a Roxfordon. Micsoda a küldetés feladása? Nem. Hagyjál már, valamit teljesítettem és azt akartam megnézni. Jó, igen, Lumos. Ripero, Imitu, Levioso. Mert hogy... Ebbe is bele lehetne kötni, hogy ejtem ki amúgy, mert... Harry Potterbe. Bele lett kötve szegény romba, hogy hogy mondja ki. Nagyjából még emlékszem a filmre. Na menjünk a Bájtal boltba. Azt mondom, hogy akkor folytassuk azzal, hogy ide még elmegyünk, mert ez sincs messze. Kicsit sétálgatunk. Amúgy képzeljétek el, hogy megcsináltam a tech-csatornát már egy ideje, csak gondolkodtam, hogy mi legyen az első videó, és hát most úgy döntöttem, hogy a Windows 11-ről való váltásról lesz szó, illetve arról, hogy hát én mit tudnék a Windows 11 helyett javasolni, hogyha nem szeretnétek Windows-t használni, hanem tehát hogyha böngésztek, vagy bármi egyéb, esetleg lightosabb játékokkal játszotok, ami neve Epic Games-es, akkor mit tudnátok csinálni, és ja. Amint feltöltöttem az első videót, majd a csatornámnak a linkjét a leírásba fogom tenni. Egyelőre most csak ennyit mondok, majd a későbbiekben mondok többet is. Szervusz! Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though, I don't believe I've seen your face here before. Hát még either. nem láttál. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. Végül is. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? Na jó, akkor vegyük meg, aztán most csórók vagyunk, tehát nem veszünk semmit. Feel free to take a look at the rest of my inventory. Halottak Or come bűze. back another time if Na you're jó, in a rush most today. én nem szeretnék. Ez undorító hangzott. Na menjünk be a remek retegbe. Nagyon jó neve van, remek reteg.
Jó, ezt előjük ki, ezt beaktiválom, hogy ne kelljen minden egyes alkalommal ide elbattyognunk. Menjél már innen. Én vagyok a parasztdiák, hagyjatok. Aha, jó, most már, hogy beaktiváltam ezt is. És már mehetünk a remek tetejébe. De jó, hogy megnéztem, hogy néz ki az ikonja. A remekek, retke. Na majd erre itt egy láda. Nyissam már ki. De be mehetek. Hagyjára. Nem is itt van. Itt van valahol. Hol a láda? Bent lenne a házban? De most nem mehetek be. Jó. De itt van valami. Revelio. Aha! Ott mi van? Ja igen, itt a lakatom. Ez mi ez? Jó, hát ezzel most nem foglalkozunk, és akkor itt vannak ugye a ládák, amiket... Revelio. Ugye itt is van bent egy, de hát gondolom ide sem mehetünk be, csak úgy. És te? Nem mehetünk. Itt van egy hatalmas láda. Egy zsák. Halló? Tudunk lopkodni ebbe a játékba? More? Bocsánat. Na jó, nem. Úgy gyakorlatilag ez egy cheat-tel ér fel. Tehát gyakorlatilag varázslóként wallhackelhetsz. Én így tudnám megfogalmazni. Tehát ez egy ilyen wallhack gyakorlatilag. Ezt itt el tudom puszt... Aha. Jó, rendesek leszünk, átmegyünk. És ezt figyeljétek. Így kell rendesnek lenni. Hopp. És tök rendesek voltunk. Csak hát ennek... Itt egy láda. De mit tudsz? Revelio. Ide jövök, nem csinálsz semmit, mi? Levioso. Accio. Hát nem csinálsz semmit. Gondoltam, ha megszurkálom az általam ismert összes varázslattal megyek valamire. De hát nem. Well, hello there. Cső! Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Ah, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Na hát akkor. Boszorkány fűmagja. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Better go and find Natty.
Itt vagyok, srácok. Na jó, folytassuk tovább utunkat akkor. Na, amúgy mindent összegyűjtöttük. I have everything. Kicsit melegem I van. see what you meant about not being able to make a Beveszem a favorite shop. pulcsimat. We should walk around a bit more. Perhaps today is the day I finally pick one. Aha. Első boss fightunk már most. Draw it away from the building! Away from the village! Úgy érzem, rossz akaróink vannak. Többen vagytok? Ja, hogy így majd ilyen quick time mentek során le fogjuk győzni, nem? Basszus! Are we weakening him at all? Keep at it! We have to wear him down! Lumos, take it. Lumos. Lumos. Nyomtam. Erre egy What was jó. I was trying to beat him at his own game. I like it. Jó, most megdobáljuk. Faltering. Took him long enough. We need to make sure he stays that way. Lumos. Protect him. Gyere ide, doboz. Jó. Ősi mágia. Ez mi volt? Ez mi volt? Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll? By yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard! Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. Jó, és most véd meg Roxmox. Jó. Na most az, hogy mindent helyre kéne állítanunk. Hello there. A moment if you would. I will see what he wants. Tehát, hogy most mindent, amit szétizélt a troll, azt így helyre kéne tennünk. Legalábbis nem ártana. One less thing for Officer Singer to worry about. Mert hogy így amúgy, tegyük már vissza a helyére. De amúgy ez is a küldetés, tehát hogy amúgy én tök úgy álltam neki ennek az egésznek, hogy mondom, hát... Ez egyértelmű, hogy mindent helyre teszünk, na ezt meg kell nézni nagyba. De hogy még ezt is helyre tudjuk tenni, hát milyen durva lenne már, hogyha mindenki tudna varázsolni így a valóságba, és akkor így nem tudom. Mondjuk itt történik egy bármi tűzre, ott ment egy repülőlap. Ezt mindjárt kapom. Az így elég durva lenne. Én úgy gondolom, tehát hogy így...
történik valami baleset, akármi, és így megtudjuk. Hopp. Kösz. Tehát, hogy így egyszerűen helyre tudnánk hozni. Leomlik egy ház. Fogod, azt hívod őket, és így helyre teszik. Jó, nyilván nem ingyen és bérmentve, de hogy We were just talking about you. imádunk teázni, de hogy úgy isszuk a teát, hogy nem is isszuk. Na beszéljünk Hello, vele. sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I Hát should ezt like to látom. thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Hát fogadjuk Thank you, el, Miss Dale. érte? That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Hát, hogy akkor fogadjuk el, mert amúgy tök kedves dolog. Ja, és van nála még itt, van talán, aha, és ez többet is véd ráadásul. Jó. Kaptunk. Egy új talárt, gyakorlatilag. Na. Ugye van, ez az új fajta amúgy. Ez jó, amúgy nem nagyon sokat változtat. Ja, és akkor itt meg ezeket gondolom el tudnánk adni. Nem hiszem, hogy eladom. Maximum a sapit adom el. Meg talán a légi talárt nem is ér semmit, tehát akkor el se adom. What an extraordinary introduction to Hogsmeade. I would say that we, and you in particular, have earned at least one butterbeer. Shall we head to the Three Broomsticks? Sounds like a good idea. Wonderful. Just down this way then. I sell even more battle. Megpróbál minket leítatni. Figyelj! Most You're most welcome to peruse my shop at your leisure. csak nehogy esetleg bedrogozzon minket. Tudjátok így nem tudom. Assuming it is not too busy, you might even meet Serona, the owner. She is a charming hostess and a powerful witch. Good one to know. Oké. Lássuk, mi fog történni. Kíváncsi vagyok, hogyha visszamegyünk majd, akkor mi fog történni. You said you could get to the child when they came to Ott Hogsmeade. izé. That all you needed was a distraction. Ő támadt meg I gave you minket. a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. De miért úgy fut el, hogy látja? Tehát, hogy Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. vissza kéne menni a Let's get Roxfordba. inside the Three Broomsticks. Én a helyetekben a Roxfordba mennék vissza, de úgy nagyon gyorsan. It's a treat to see you, Lord Gok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Serona. You be well. Ti is férfi hangot hallottatok? Valami nem volt oké azzal a hanggal. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Valami nem oké a hangjával. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one,
single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thanks for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... How timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Sirona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. Mindig fogadj szót I a said, csaposnak. my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls, Ranrock, and Rookwood. What are you not telling me? I promise to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. Mint hogyha felfedeztünk volna I think valamit. that now might be a good time to head back to the castle. Milyen fura, hogy így jelzi, tehát így szétszórva, amúgy meg így jelzi egy sokkal kulturáltabb. Revelio. Aha. Ott egy lap. Jó, mindegy, menjünk ki innen szerintem. Aztán az lenne a legjobb szerintem, hogy... De miért jövünk ki az utcára, ez a hülye? I am certainly glad Sirona was there. And that she isn't intimidated by thugs like Rookwood and Harlow. I want to understand what's going on, and I hope you will tell me. But for the moment, we should return to the castle. Na végre. Professor Weasley will certainly hear about the troll attack soon if she hasn't already. I don't want her to worry. Hát érdemes is lenne neki elmondani. Oké, válasz kell. Ó. Igen. Ja, hogy... Ó, ja, és akkor így lehet utazni. Jó, ez jó cucc. Na, menjünk gyorsan oda. Na. Így betépéztünk az ágyba, hogy lesz... Kaptunk plusz 20 életerőt. Na jó. És 4-es szintek lettünk, és még plusz 20 életerő. Ott van arra. Revelio. Oké. Na jó, kaptunk új levelet. Aha. Kérem, mi harab látogasson meg. Felfedeztem valamit abban a fiolában, amit még Greenstone-ban találtunk. Jó, akkor... Menjünk Fig professzorhoz. Mindenképp menjünk a professzorhoz, és azt fogjuk csinálni, hogy szerintem oda menjünk, lemérhetőleg... Aha, van oda, hogy van oda hopporom. Jó cucc. SSD-ben nyilván ugye kicsit gyorsabb lenne a betöltés, tehát hogy a textúrák is előtt töltenének be, meg úgy minden is, de hát most a HD-n van a hely. Majd nézzek az aktuális játéknak mindig egy SSD-t, aztán...
Na menjünk föl Fig professzorhoz, vagy Fing professzorhoz, kinek hogy tetszik. Ja, hogy lent van Fing professzor. A Fing. Hol van? Papper, hol vagy? Ja, hogy még lentebb. Majdnem mondtam, hogy de hát itt nincs is szoba, azt rájöttem, hogy ez a Harry Potter világa, tehát hogyha nagyon akarja, akkor úgyis van. Oké, Fig professzor, mint az időbeosztásom nem lenne. Így is elég zsúfolt, a minisztérium megbízott azzal, hogy felettébb, kellemetlen, megbízott egy felettébb. Megbízott azzal a felettébb kellemetlen feladattal, hogy megszervezzem egy új diák Roxfordba érkezését, egy 5 évest. El tudja ezt hinni? Weasley professzor ragaszkodik ahhoz, hogy a diáknak szüksége lesz egy kísérőre, valamint egy mentora, hogy még a tanévkezdés előtt segíthessék az alkalmazkodásban. Én erre... Jó, igen. Jó. Tehát, hogy akkor gyakorlatilag mi egy teher voltunk a Mit ütöttem, na? Jó, tehát gyakorlatilag olyan, mint a teher lennénk a számára. Biztos, hogy megkedvelt, vagy csak azt mutatja, hogy megkedvelt, és amúgy még mindig egy teher vagyunk a számára, nem tudom amúgy. Majd kiderül. Jó, szeretnék vele beszélni. Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls too? They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade? With Rookwood? The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. Yes, térkép. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit, before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Igazán Once you've van. honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Teljes mértékig igaza van. Bármi történhet, és oké, hogy csak egy könyvet keresünk, akkor is. Itt jelzi, de hogy... Ja. De most mi a fene? Ugye nem tudunk visszamenni, tehát szerintem most vagy le kell menni. De itt körülnézhetünk amúgy. Földgömb. Na jó, menjünk akkor a dolgunkra, mert van bőven. De hogy akkor itt már semmi dolgunk nincsen. Jó. Ugye majdnem. Na, beszélünk a professzorral. Aztán, ja. Aztán meglátjuk, hogy leszünk. Aha.
Még nem találtam meg a golyóidat. Vagy mi az, köveidet. I believe we have some matters to discuss. I'm here Bejött about és the new spell you want to pokcsámpelt teach me, amúgy. Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. Vajon milyen You know where to feladatokat kell find me once elvégezni? you've finished. Végezd el ezt, végezd el azt. Baszki, nem tudok mozogni. Ja, hogy kikapcsolt a kontroller. Na végre. Seems crossed wands isn't as secret as it's believed to be. Jó, hogy jó. Tehát akkor most mentettem. Folytatjuk. Nem tudom mikor. Vagy a héten, vagy a jövő héten valószínűleg felosztom 3-20 percesre, és akkor kedden folytatni fogjuk. Ugyanúgy, ahogy a múlt héten tettük, és akkor szerintem erre a kedre beállhatunk, illetve kedd és csütörtökre beállhatunk. Meglátjuk, de szerintem ezek a keddek jók lesznek, és per csütörtökök, vagy esetleg vasárnapok, tehát értitek. Mindig ki fogom írni Discordra, hogy mikor folytatjuk, illetve ezt általában a vágás közben is ki szoktam írni. De majd írok ki egy hosszabb community posztot, illetve akkor text csatornával kapcsolatban. Megint csak majd. Nagyon szépen köszönöm, velem tartottatok, ha nem tettétek fel, mert csekkoljátok a leírást, illetve kövessetek be. Minden információt megtaláltok a leírásban. Valószínűleg valamelyik nap rászállnom magam, kicsit összeszedem jobban a Twitch-et, kap egy jó overlay-t. Mindent kicsit handszerezem, a Twitch-et, a Discordomat. Lehet, hogy ezt egy élő livestreamben fogjuk csinálni hétvégén, tehát szombaton. Mert why not, és akkor streamelni fogom nektek ezt az egészet. Nagyon szépen köszönöm, velem tartottatok. Nem tettétek valami, meg kövessetek be, YouTube-on iratkozzatok fel, és akkor érkeznek oda is a tartalmak. És egyelőre Hogwarts Legacy-zunk, de lehet, hogy később bevezetek valami más, és akkor felváltva fogunk játszani, és akkor felváltva érkezik a rész, és nem éreztek kicsit monotonitást, mert nekem van, amikor nagyon monoton, folyton Hogwarts Legacy, nem rossz játék, csak egyszerűen ennyi. Nagyon szépen köszönöm, velem tartottatok. Jók legyetek, további szép nap és jó játékot mindenkinek, jók legyetek. Pusszantás. Na, szevasztok!